Sziasztok! Máma, ezt teszem, gyerekek. Én is itt vagyok, Maja. Ezt lenyeltem úgy, mint egy kaki. Ne beszélj! Oké, na. Yummy! Kóstolj meg a Sea Grapes-et. Nekem ez kell. Nézd meg, hogy nézem. Nézd, hogy nézem. Nagyon finom! És ha valaki keresi Rikit a Robloxon, akkor benn van az úgy, hogy Ricardo 2347-9. Aztán. És ne felejtjétek, itt van már egy cukiság is. Állja! Most már ezt megesszük. Adjál! Yummy! Hami, hami! Hami, hami! Ne! Ez én ételem, nem a te ételed. Hát, te meg a én tobom. Oké, na de ez a én ételem, nem a te ételed. És ez az én sátorom. Ja, tényleg. Enzon! Betörő! Betörő! Reszkessen! Ki vagyok? Vedd le azt! Mit csinált a bunkeremmel? Mit csinált a bunkerünkkel? Riki! Nem én Vagy Enzon! Nem ordítottak a Enzonnal. Amúgy ő nem hagy minket. Elmúltuk, de ő nem hagy. Nem hagy. Nem hagy minket be a labdát dobáló. Meg lesegetett. Hozzá akarunk játszani. Riki! Te nagyon nem hagy soha nyugodtan. Soha.